Pár gondolatot szeretnék megosztani a napelemes tárolásról. A napelemes rendszerek önállóan tudnak működni, ezek el tudják látni a ház villamos energiáját akkor, amikor napsütéses órák vannak, és közben bekövetkezik a fogyasztás, illetve a régi, eddig megszokott szaldó rendszerben, ami 2022-ig tartott, nagyon jó lehetőség volt arra, hogy a napközben megtermelt villamos energiát, azt betápláltuk a villamos hálózatba, illetve máskor, amikor a csúcsfogyasztás volt a lakosság körében, mondjuk reggeli órákban, illetve leginkább az esti órákban, a hálózatból vételeztük ugyanezt az energiát, és a kettő között egy plusz-minusz elszámolással tulajdonképpen azonos áron vette be a szolgáltató, mint amennyiért mi is elhasználtuk a villamos energiát a hálózatból. Ez nyilván, mint ilyen rendszer, tökéletesen működött eddig a dátumig. A műszaki megoldások azok önmagukban is értelmezhetők, tehát az, hogy mennyire jó egy műszaki megoldás, mennyire hatékony, mennyire megbízható, mennyire szolgálja a felhasználókat, az önmagában megítélhető. De nyilván a jogi szabályozási környezet előrehoz egy másik nagyon fontos összetevőt, mégpedig az, hogy műszaki gazdaságilag hogyan éri meg használni egy adott rendszert, ebben következtében bizonyos rendszerek háttérbe szorulnak, mások meg előtérbe kerülnek. Így jártunk az akkumulátoros tárolóval is. Ettől a bizonyos 2022-es dátumtól kezdődően észszerűvé vált Magyarországon az, hogy a napelemes rendszerrel bíró háztartások akkumulátoros tárolót is létrehozzanak, és ezáltal azt a villamos energiát, amit megtermelnek napközben, az önmaguk fogyasztására elhasználják, és ne táplálják vissza ezt a hálózatba. Ez annál is inkább érdekes, mert azok, akik már bruttó elszámolásba kerültek, azok abban a helyzetben vannak, hogy amikor vételeznek, akkor 37 forintért fogyasztanak egy kilowattórát, sőt, ha túllépik a kedvezményes határt, akkor 70 forintért fogyasztják az 1 kilowattnyi villamos energiát, míg akkor, amikor ők betáplálnak a hálózatba, tehát jellemzően a nap során, akkor 4 forint 60 fillért kapnak érte, tehát tulajdonképpen ezáltal a napelemes rendszerük megtérülési ideje igen a távlatokba vész. Ezért egyre inkább előtérbe kerül az, hogy igen, tegyünk akkumulátorost a napelemes rendszerekhez, ezáltal harmonizálva és kedvezőbb helyzetbe hozni a gazdasági megtérülését ezeknek a rendszereknek, és ebben kívánom is segítséget nyújtani partnereinknek.